Tessék, síratni is kéne. Jaj, milyen szép sebes hal is irányból. Ajaj, kezét tette belém, vette ki. De jól elhoztaznak is. Jaj. Ej, drága egy komám! Hát most ki mossa meg a marhák farkát szakfarnya? Ki fej meg a tehedeket? Te, ez ki van hűve? Meg van menetve, nézzétek! Jaj, drága szógor! Miért hagytál el minket? Ha tudnál, hogy szerette a sütőnöket, tegnap és süttem neki, de nem voltak idegegyek. Mostatok az asztalon, ő meg a nyújtópadon. Jaj! Ó, nekem jó szomszéd, szerette a csürtöndet. De ki majd kirúgta a házunk alá? Egyszer jó nótás kedvelem. Jó, azt mondtam, nótája hol. Vigyázz mellől, nem. Mi az? A farcsangot éppen eltemetjük, jövő esztendőre, ha újra megérjük, esmén újra kezdjük. Jaj, esmén vöröshagymáros, káposztacikára maradtunk. Vegyétek fel és vigyétek. Jaj, tegyék arra! Megszakad a karjas, kiszalja a nyakamra. Akkor vigyük ki az udvarra, és gyújtsunk be alá, hogy küldj el a hidegön, és hozza meg a meleget. Tisztelt halotti gyülekezet! A néhaivá, várkumánk, barátunk, stb. Hozzátartozóink meghívják az egész nagy közönséget egy kéti függőzésre. Mindenki vegye elő legszebb hangját, szalonnáját, hagymáját, ögyesen álljon be sorba, meg kezdődik a nóta. Gyere ide, ková! Mentek kissé zenével? Kísérjen zenével te! Nincs türelmük, olyan beszédesek ezek a gyermekek, hogy katasztrófa. A másikról. Szarvasokjájukat elhúzották. Ez vagy temetési nóta, vagy lakodalmi.